Nem csak turistáknak tud érdekességgel szolgálni a napokban megnyílt 1000 jó portékák ajándékbolt, melynek polcairól ismerős nevek termékei köszönnek vissza. A konferencia után nyílt meg hivatalosan is a TDM irodája és egy kis móri ajándékbolt, ahol a móri termelők portékáját kínálják. Nagy örömünkre szolgál, hogy végre hivatalosan és a Márton-napok keretében átadhatjuk a létesítményünket. Ugye korábban már augusztustól nyitva volt az üzletünk, de most jött el az idő, hogy tényleg így a bornapok után, akkor nem volt rá idő, lehetőség, most tudtuk így bemutatni, illetve egybekötöttük egy délelőtti konferenciával, összehívtuk így a régiós TDM egyesületeket, KHT-kat, és akkor most így a délután folyamán pedig bemutatjuk hivatalosan is a könyvünket is, a Móri borvidék és vértes kincsei címmel, illetve a borútlevelünket is. Tehát turisztikai iroda, mint egy turisztikai iroda fog működni, illetve működött eddig is. Információkat nyújtunk helyieknek, ide belátogató turistáknak, az 1000 jó portékák ajándékboltban a tagjainknak a helyi termékeit lehet megvásárolni. Mindig nagy kritika az, hogy Móron nem lehet móri bort kapni üzletekben. Itt most az összes tagunktól mindent meg lehet vásárolni. Most már hétvégi nyitvatartásunk is van, úgyhogy a hét folyamán bármikor rendelkezésére állunk a móriaknak és a turistáknak. Illetve internetezési lehetőség is van itt, irodai szolgáltatásokat is nyújtunk az ide betérőknek, fénymásolás, egyebek. Vannak a kiemelt programjaink, ugye van a történelmi séta Móron, ami minden szombaton 10 órakor indul, Csókakőn pedig szombaton 3 órakor, illetve van egy előzetes bejelentkezés alapján történő történelmi séta, tehát a templomi séta a móri két katolikus templomban, ez egy ilyen művészettörténeti barangoló, és még nagyon-nagyon sok mindennel készülünk. Most lett meg a menedzserünk, Szegedi Torella Aliz személyében, úgyhogy majd a jövőben ő fogja már propagálni az egyesületet. Minden tagunk előtt nyitott az, hogy behozhassa a portékáját, egyesület is a saját készítésű dolgait be tudja hozni. Várjuk, folyamatosan várjuk. Ugye eddig borok, hűtőmágnes, ilyen keramikus dolgok, tojáskészítő hölgy, aki ő hozta be a portékáit, a könyvünket meg lehet vásárolni, Csókakői könyvet. A szép természetes közeg, a jó bor, a művészeti kincsek a TDM befektetésének alapja, melyből sokan profitálhatnak, de legalábbis a város biztosan. Én úgy értékelem, hogy ez az avatás egy olyan szimbolikus esemény, ami egy mérföldkő a város turizmusának a fejlődésében. Elhatároztuk 4 évvel ezelőtt, hogy egy olyan gazdasági ágat is választani kell, ami nem mentes a világgazdaság hatásaitól, de jelentős bevételi forrás lehet, és ez a turizmus. És most elértünk oda, hogy az egyesület megalakulásával, a környék Csókakői önkormányzatával közösen, vállalkozókkal és a turizmusból élőkkel, dolgozókkal megalakítottuk az egyesületet, és elköteleztük magunkat, hogy jelentős összeggel támogatjuk az egyesület munkáját. Ez nem más, mint a turizmusban előlegesen beletett tőke. És én úgy érzem, hogy a világgazdasági válság hozott hideget és meleget. A melegebben talán az, hogy rá kellett döbbennünk, hogy a belföldi turizmus az egy rendkívüli érték. Nagyon sokan még korábban úgy hitték, hogy csak a külföld az érték, és az ismeretlen országok látogatása, és rá kell döbbenni, hogy Magyarország történelméből, hagyományaiból és eredményeiről még keveset tudunk. És ezért tartom fontosnak ezt a lépést, mert ez a belföldi turizmusnak egy nagyon fontos pontja, könnyen elérhető, olcsó árakkal lehet szórakozni és kikapcsolódni, és én úgy érzem, hogy ezen turizmusnak az az ága, ami a szálláshelyeket jelenti. Azokat a szolgáltatásokat, amit a borvidék tud adni, méltán példáz azt, hogy a megye legkedveltebb üdülőhelye volt tavaly Mór városa, és ez nagyon sok értékelés alapján történt így, de én különösen szeretném kiterjeszteni a kistérségi összefogásra ezt az eredményt, mert csak együtt lehetünk eredményesek, több napos programot együtt tudunk alkotni, és én úgy értékelem, hogy ez a mai nap
egy biztatás azoknak még, akik a mi karunkat nem fogták meg, és nem látják még ezt a jövőt. De egyre többen vannak, és ennek nagyon örülök. A TDM munkája fontos a térség fejlődése szempontjából is. Nagyon nehéz volt az előkészítő szakasz, mint ahogy említettem, 4 évvel ezelőtt a gazdasági programban is jeleztük ezt a lépésváltást, de az önkormányzat akkor tudott igazán lépni, amikor a kormánynak a turizmus politikája eljutott arra a szintre, hogy milyen szerkezetben kívánja támogatni a magyar belföldi turizmust, és ez immáron kialakult. Ami még pozitív hír, hogy az elkövetkezendő 3 évben, 2,5 évben, mely az Európai Unió költségvetéséből hátra van, a magyar kormány is úgy értékeli, és a mai fejlesztési tanácsülésen is tapasztalhattuk, hogy a turizmus egy kiemelt gazdasági ágazat. Ennek a turizmusnak van több ága, ami minket érint, ez a borturizmus és a bakancsos turizmus, és ehhez jelentős pénzek járulnak. Mi egy kicsit előrébb járunk, mint néhányan, akik a mai konferencián tapasztalatcserére jöttek, de ezt az előnyt szeretnénk kamatoztatni és apró pénzre váltani, és haladni azzal az erővel, amivel az önkormányzatunk és a móri adófizetők támogatják a turizmust. Az Ady Endre utcai irodaudvara ünnepi díszbe öltözik advent idejére, és vásárra is várják majd a város lakóit. Várjuk a régi dolgokat, régi bútorokat, bármilyen sváb, hagyományos háztáji dolgot, ami otthon esetleg feleslegessé vált, vagy idős családtagtól visszamaradt hagyatékból. Ezeket mind ide el tudnánk helyezni, hát akkor fogjuk megnyitni, hogyha megtöltöttük. Most jelenleg még nem autentikus bútorzattal áll az épület, és addig nem is szeretnénk megnyitni, még azt igazi móri sváb házra nem tudjuk tenni.